Hölgyeim és uraim, elnézést kérek az autócsúszásért. Kis műhelytitkot elárulok. Az első időpont ugye 28-a volt erre a rendezvényre, és én be is írtam a telefonomba, hogy 28-a, majd 2 nappal ezelőtt szembesültem azzal, hogy bár megért a meghívó, nem néztem meg rendesen, hogy azóta változott az időpont. Aztán a 28-ára, a 29-ére tervezett programot át kellett szervezni, viszont azt sem néztem meg, hogy bár én 10 órát írtam be magamnak, de valójában fél 10. Ráadásul ugye egy útépítésen kellett keresztül vágnom magamat, és hát a Bányok-Szolát és Bodorhely közötti út, hát hogy is mondjam, nem is tudom, a megyei úti biztosnak szólni kéne, hogy valamit csinálja. De megnéztem, tényleg fél 10. Elnézést kérek a csúszásért, cserébe ígérem, hogy rövid leszek, rögtön másfél órában fogok itt. Nos, tisztelt Hölgyeim és Uraim, köszönöm szépen a meghívást. Köszönöm, hogy újra a témában leülhetünk, és így várok újra körben. Köszönöm a kezdeményezőknek, annak idején Rába Katonán, hát most már van vagy fél évvel ezelőtt, vagy talán több is. Már egy évvel ezelőtt, hogy elindult ez az együtt gondolkodás, és köszönöm természetesen Bodonhely polgármesterének, hogy így második körben, egy nagyobb körben házigazdaként összehívott bennünket, hogy beszéljünk erről az egyébként rendkívül fontos témáról. Szokták ugye mondani magyarok is Magyarországról, meg külföldiek is Magyarországról, hogy szegény ország mégis rendkívül gazdag ország, hiszen nincsenek aranybányáink, nincsen kőolajmezőnk, nincsen földgázmezőnk, vagy legalábbis nem olyan volumenben. És mégis hihetetlen gazdagsággal rendelkezünk sok tekintetben, elsősorban természeti értékeink, természeti kincseink tekintetében. Legyen szó akár, vagy éppen hagyományok tekintetében, legyen szó akár földről, nem csak pusztán mint ingatlan tulajdonról, hanem termőföldről, legyen szó akár a magyar gasztronómiai értékekről, ezzel összekapcsolódva a hagyományos és megújult élelmiszeriparunkról, turisztikai értékekről, turisztikai célokról, amelyek vonzzák a külföldieket és a hazai turizmust is élteti. De tényleg elsősorban ételek és az azt megelőző és az azt követő folyamatokról. Megkérdezünk ma egy külföldit, hogy Magyarországon jártak, hogy mi volt a legkedvesebb élménye, hogyha pasiról beszélünk, akkor egészen biztos azt fogjuk mondani, hogy a nők, meg egyébként a csodálatos ételek, és a csodálatos tájak, az épített környezet és így tovább. A mi otthonunk, a Rábaköz, sok szempontból egy fehér folt, ezt szoktam mondani. Nagyon-nagyon sok szempontból, hogyha mondjuk a munkahelyekről beszélünk például. A rábaközi emberek sajnos arra kényszerülnek zömmel, hogy nem helyben találnak munkát, hanem Sopronban, Ausztriában, az M1-es autópálya mentén, Mosonmagyaróváron, Jánoson, Moson-Szolnokon, Győrben, Pápán és így tovább. Nagyon kevés a munkahelyünk. Ezzel nagyon sokat tudna segíteni, hogyha a természeti kincseinket, a mi meglévő természeti kincseinket ki tudnánk használni, akár turisztikai, akár más szempontból, akár agrárgazdasági szempontból. Hiszen, hogyha körülnézünk, hogy körülöttünk a megyében, akár csak Győr-Sopron megyében, akár a környező megyében, milyen szépen körülveszik azok a új műszóval szólva desztinációk, amit én nem szeretem ezt a műszót, de valóban turisztikai célok, akár csak Sopronra, Szigetközre, Győrre, Sokolóaljára, Bakonyaaljára, az Észak-Vas megyei fürdővilágra, Sárvár, Gyük, Cseppely, most már Celldögölk is, vagy akár Kőszegre, Kőszeghegyaljára gondolva. És itt van kellős közepén a mi Rábaközünk, ami rendelkezik ugyanazokkal a csodálatos természeti értékekkel, és valahogy még sincs kihasználva úgy, ahogy a körülöttünk lévő tájegységeken kihasználják. Holott mi is rendelkezünk azokkal az értékekkel, amikre azt mondjuk, hogy igazán magyar értékek, amikre lehetne alapozni. Termőföldben rendelkezünk a csodálatos épített környezettel, rendelkezünk a csodálatos gasztronómiai hagyományainkkal, rendelkezünk az élelmiszeripari, agrár és élelmiszeripari hagyományainkkal, és így tovább. És hogyha végignézzük ezeket, amiket most felsoroltam, és föltesszük azt a találós kérdést, hogy melyikben nincs ott a víz, akkor azt tudjuk mondani, hogy igazából nincs ilyen. Mindegyikben ott van a víz. Teljesen mindegy, hogy termálkésről beszélünk, hogy a termőföldről beszélünk, annak a megműveléséről beszélünk, az épített környezetről beszélünk, hogy megoldja-e a házunk vagy sem, különösen Csorna környékén, ezen az rendkívül vagyokos területen, és itt tovább lehetne sorolni. Nos, én azért tartom nagyon-nagyon fontosnak ezt az együtt gondolkodást, ezt a beszélgetést, és nagyon bízom abban, hogy nem pusztán a kiáltott szó lesz az, amit itt ma kiáltunk, vagy mostantól kezdve együtt kiáltunk. Mert hogy valóban erre a kérdésre kell megoldást találni. Ma már klasszikussá vált idézet, ha van víz ellentéte, ha nincs víz.
Én mondom azt, hogy legyen víz, de ott legyen az a víz, ahol annak a víznek lennie kell. És ott tudjuk felhasználni ezt a vizet, ahogy fel kell használnunk gazdasági, turisztikai, egyéb célokra. Ezt kell elérni mindannyiunknak együtt. Én kívánom magunknak, hogy sikerüljön megtalálni azokat a közös pontokat, amit akár a településvezetők, akár a gazdasági szereplők, akár az állami háttérintézményeknek a vezetői, akár a politikusok együtt közösen tudnak képviselni. Forrásoldalt megtalálva, jön egy új Európai Uniós fejlesztési ciklus. Éppen időben vagyunk még ahhoz, hogy be tudjuk csatornázni ezeket az igényeket, ezeknek a forrásokat a lehívására, hogy legalább valami elkezdődhessen. Annak az érdekében, hogy fel tudjuk helyezni a Rába közt, mind turisztikai, mind gazdasági szempontból újra Győr-Moson-Sopron megye és Magyarország térképére. Ehhez kívánok mai napra jó együttgondolkodást, jó munkát, és hosszú távon pedig mindannyiunknak jó együttműködést. És számítok Önökre. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen a képviselő úrnak a köszöntőt. Azt hiszem azért is érdemes volt meghívnunk a mai napon, mert Szentesi Pálmán utakon közlekedünk. És köszönöm azt is, hogy ugye támogatására biztosította ezt a mai konferenciát. Én hiszem az előbb a dr. Lampos András urat kiadtam a köszöntőből, most pótolom őt is köszöntöm. Nem látszik, már szemüveges állok rendesen. A mai nap koordinálását én fogom irányítani, nem hívtam egy csinos hölgyet velem kell, hogy beérjék, úgyhogy továbbiakban akkor rátérnénk az érdemi munkára, azt hiszem, elsőként a Rába vízügyi múltja és mai helyzetével kapcsolatban Takács Károly régész történész fog